Van egy ház Kőszegen, ami már nem is ház, hanem otthon. Minden egyes helyisége úgy lett kialakítva, hogy a család élvezni tudja az itt eltöltött időt. Képzeld el, hogy minden reggeled így indul. Ha te is szereted a nagy családi összejöveteleket, akkor ez a ház neked való, mert itt aztán van hely bőven. És ha te is erre vágysz, akkor ne habozz, mert nyár végéig van lehetőséged arra, hogy ajánlatot tegyél erre az ingatlanra.